Köszöntöm a Líceum televízió nézőit! Önök a Hírlánc műsorát látják. Főbb híreink egy-egy mondatban. November 10-én sajtótájékoztatót tartottak a főiskolán. A héten elindultak a magyar tudomány ünnepéhez kapcsolódó programok. Hazai pályán elszenvedte első vereségét az EKF 7 kosárlabda csapata. Híreink bővebben. Az Eszterházy Károly Főiskola szokásos havi sajtótájékoztatóján szó esett a Magyar Tudomány ünnepéhez tartozó programokról, a közelgő regionális pályaválasztási fórumról és a nyílt napról. Az Eszterházy Károly Főiskola szokásos havi sajtótájékoztatóját tartotta a Líceum konferencia termében november 10-én 10 órától, mely kivételesen két részből állt. Az első részben a Magyar Tudomány ünnepe alkalmából megrendezett ünnepekre, konferenciákra hívta meg a sajtó képviselőit dr. Mátyás Ferenc, tudományos és nemzetközi rektor helyettes. A legkülönbözőbb témákat öleljük fel, jó lehet, minden évben van valamilyen mottója az rendezvénysorozatnak. Az idén a tudomány, tudományosság és innováció, ez a szlogen, ahogy tetszik, vagy mottója a rendezvényeknek. Természetesen emellett számos olyan rendezvény is helyet kap ezekbe az ünnepségekbe, amelyek aktualitással bírnak, infordulókhoz kötődnek. Majd dr. Lőrincné, dr. Tilk Katalin, oktatásfejlesztési rektor helyettes a december 1-jei nyílt napról tájékoztatta a jelenlévőket és az edátummal kezdődő programsorozat részleteiről. Egy olyan programsorozatot és egy olyan folyamatot indítunk el a nyílt nappal, amely egészen február 15-éig tart. Február 15-e ugyanis az az időpont, amikor lezárul a felsőoktatási intézményekbe való jelentkezés. A természettudományi kar természettudás főiskolája programjairól tájékoztatót tartott Szilágyi Ivolya. Majd dr. Kislót Lajos, általános és fejlesztési rektor helyettes ismertette a TÁMA pályázatot, amely a regionális pályaválasztási fórumot kívánja támogatni. A második részben az Eszterházy Károly Főiskola Líceum a természettudományért nyertes pályázat közbeszerzési eljárásának részvételi szakaszáról szóló nyilvános eredményhirdetés történt meg, melyből megtudhattuk, hogy mindkét résztvevő cég pályázhat. November 10-én ételünk, italunk és klímaváltozás címmel tartottak kerekasztal beszélgetést a Líceum kápolnájában. A beszélgetés résztvevői vállalkoztak rá, hogy fényderítsenek arra, vajon az ember felele földünk éghajlatának változásáért és táplálékaink veszélyeztetéséért. Láng István akadémikus, a tudomány úttörő személyisége felhívta a figyelmet, hogy a fiataloknak fel kell készülniük a klímaváltozásra. Azt kell érzékeltetni, hogy az ő életükben ez már nem csak probléma fölvetés lesz, hanem számtalan társadalmi, gazdasági, szociális konfliktusnak is a gyökere. Ezért hát ők nem a előszelét fogják érezni, hanem magát az eseményeknek a súlyát, és talán ez megmozgatja őket jobban, hogy mindenki valamit tegyen. Jelen volt még dr. Mika János egyetemi tanár, dr. Szlávik János egyetemi tanár, dr. Kis Attila főiskolai tanár és dr. Pók Tamás bórász is, akik sok újat mondtak a témakörben. Lenk professzor végül értékelte is a kerekasztal beszélgetést. Nagyon izgalmas volt, nagyon időszerű kérdéseket vetettek fel. A kollégáim kiválóan válaszoltak ezekre, én is igyekeztem a nyomukba ott lenni, hallgatóság részéről pedig hát izgalmas kérdések voltak. A klímaváltozás önmagában is jelképezi, mennyire összetettek a való élet kérdései, és mennyire szükség van a legkülönbözőbb tudományterületek művelőinek alkotó összefogására. A Történelemtudományi Intézet szervezésében már hagyománynak számít, hogy november első felében egy kisebb tudományos konferenciát szerveznek. Idén egy évforduló tette aktuálissá a rendezvényt, hiszen 2009-ben már pontosan 70 év telt el, mióta kitört a II. Világháború. A november 10-én az A épület 319-es termében megrendezett konferenciát dr. Kis László, az új és modernkori egyetemes történeti tanszék vezetője nyitotta meg. Az előadóknak 20-20 percük volt arra, hogy a lehető legszínesebben bemutassák a témájukat. A délelőtt folyamán dr. Németh István egyetemi docens, dr. Kozári József főiskolai docens, dr. Bartók Béla főiskolai docens és dr. Romsics Ignác akadémiai egyetemi tanár prezentáltak.
A konferencián szép számmal jelentek meg oktatók és hallgatók egyaránt, így az előadások után egy kisebb vita is kialakulhatott az előadók és a résztvevők között. Egyéni utak, közös érdekek címmel tartottak konferenciát szerdán a Tanárképzési és Tudástechnológiai Karon. Az eseményen részt vett a Magyar Tudományos Akadémia Neveléstudományi Szakbizottsága, a Magyar Pedagógiai Társaság és a Neveléstudományi Egyesület is. A magyar tudomány ünnepének keretein belül iskolánkban is konferenciát tartottak egyéni utak közös érdekek címen a Tanárképzési és Tudástechnológiai Kar szervezésében. A Magyar Tudományos Akadémia Miskolci Területi Bizottságán megalakítottunk egy új munkabizottságot 5 munkacsoporttal. A lényeg, hogy tulajdonképpen ezek a munkacsoportok mind a neveléstudomány különböző területeivel foglalkoznak. Az 5 munkacsoport különböző utakon jár, de egy cél érdekében, hogy a neveléstudomány, a tanárság, a nevelés, az oktatás előtérbe kerüljön a régióban. Ezzel kapcsolatban a mai tudománynapi konferenciánkon ez a célunk és ez a mottunk. Az előadásokon magyar, angol és német nyelven lehetett részt venni előzetes bejelentkezés alapján, de írásos formában is elérhetőek lesznek a www.eduscience.hu honlapon. Az Eszterházy Károly Főiskolán 3 tanszék összefogásával indult útjára az az előadássorozat, mely a masterképzéshez kapcsolódik. Az első program középpontjában a kultúra állt. A Médiainformatikai Intézet, a Szociálpszichológia Tanszék és a Matematika Tanszék szervezésében november 9-e és 15-e között összesen 5 előadáson vehetnek részt az érdeklődők a masterképzéshez kapcsolódóan. Az első ilyen előadást dr. Kulcsár Szabó Ernő, az Eötvös Loránd Tudományegyetem Magyar Irodalomtörténeti Intézet igazgatója a Kultúra, Mítosz és Tudomány címmel tartotta a Líceum épületének dísztermében. Főiskolánk egyik hallgatóját kérdeztük, honnan értesült az előadásról. Ezt a mi intézetünk, a Médiainformatikai Intézet szervezi egyfelől, másfelől az elektronikus felületről, tehát ektf.hu-ról, illetve nyilván az oktatók az órán fölhívták rá a figyelmünket. Reméljük az előadás sorozat továbbra is ilyen sikeres marad. Kerekasztal beszélgetés keretében elméleti és gyakorlati megközelítésben gondolkodtak a meghívott vendégek a testi, szellemi, nemi és etnikai másságról. Több tanszék összefogásával jött létre az a konferencia, amelynek témája a másság volt. Az amerikai Kuckóban megrendezett oktatás és tolerancia kerekasztal beszélgetésnek egy korábbi projekt összegzése és a Mi más gondolatok a toleranciáról konferencia kötet bemutatása volt a célja. Én mindenképpen ajánlom a diákoknak is, mert hihetetlenül értékes cikkek vannak benne. A másságot nem csak történelmi vonatkozásból, nem csak kulturális, irodalmi, hanem filmes vonatkozásból közelíti meg, illetve hát a konferencia zárszavában is benne volt, hogy amikor a másikkal foglalkozom, akkor önmagammal foglalkozom, mert a másik bennem van. Az amerikanisztika tanszék Észak-Amerikában végzett kutatómunkája és az ott szerzett tapasztalatok a másság elfogadásának oktatásáról fontos helyet kaptak a beszélgetésben. A sokszínűség Amerikában, ezt azért itt tanítani és ott tanítani nagyon más dolog, és pont ez volt a puding próbája, hogy ott saját hallgatói közegben amerikai fiataloknak hogyan lehet a saját társadalmáról egy külső embernek úgy érdekeset és hasznosat tanítani, hogy ne úgy érezzék, hogy Európából valaki idejön és okoskodik. Már szervezés alatt áll a Mi más 2, ami többek között az intézményi intolerancia és a pozitív diszkrimináció témájával is foglalkozik. Erre várhatóan jövő ősszel kerül majd sor. A Fordítás arcai címmel rendezett tudományos konferenciát az Eszterházy Károly Főiskola anglisztika tanszéke. Idén már hagyományőrző jelleggel indult a fordítástudományi konferencia a főiskola B épületében. Az előadók a német, francia, anglisztika tanszékről és a gazdaságtudományi intézetből érkeztek. Ez a konferencia fordítástudomány kérdéseiről szól, most már harmadízben rendezzük meg. A főiskola különböző tanszékein fordítással foglalkozó oktatók fognak előadni. A konferencia célja, hogy a magyar tudomány ünnepén megmutassák egymás tudományos megfigyeléseit.
A találkozó első részében irodalmi megközelítésben hangsúlyozták a fordítás fontosságát, majd a nyelvészeti szempont érvényesült. A fordítás sokfélessége számos hallgatót vonzott a konferenciára. A Karrieriroda legutóbbi programján a külföldi munkavállalás előnyeiről és hátrányairól is hallhattak az érdeklődők. A gyakori érdeklődésre való tekintettel a főiskola karrierirodája november 9-én Munkavállalás külföldön címmel két előadással is várta az érdeklődőket. Az első prezentációt az EURES dolgozója, Surányi Géza tartotta. A cél a hallgatók tájékoztatása volt a munkavállalással kapcsolatban, felhívva a figyelmet a külföldi veszélyekre is. Azt hiszem, a negyedik alkalommal jöttem el ide. Általában valamilyen rendezvényhez szokott ez kapcsolódni, tehát vagy az állásbőrze, vagy másmilyen rendezvény. A látogatottság az változó, tehát volt, hogy mellék sokan voltak, majdnem tele volt az a terem. A második előadáson többek között a nyelvtanulási lehetőségekről is hallhattak információt az érdeklődők, majd az Európai Unión kívüli országok OK és képzéseiről tájékoztatták az odalátogatókat. A Keresztfélépben végzős hallgatók figyelmébe ajánljuk a most következő hasznos információkat. Közeledik a januári záróvizsgák időpontja. A sikeres záróvizsga feltételeiről érdeklődtünk a Tanulmányi és Információs Központban. A záróvizsgákra január második felében kerül sor, január 14-től egy hét áll a rendelkezésére a hallgatóknak, hogy sikeres záróvizsgát tegyenek. Ennek a beosztását december közepén a Tanulmányi és Információs Központ fali újságjain fogjuk közzétenni, itt tájékozódhatnak a hallgatók, hogy pontosan melyik napon lesz szakdolgozatvédésük, záróvizsgájuk, és akik még hagyományos képzésben fejezik be a tanulmányaikat, tanári képesítő vizsgájuk, hiszen ilyen kötelezettsége is van a hallgatóinknak. És akik sikeres záróvizsgát tettek és rendelkeznek az előírt nyelvvizsga bizonyítvánnyal, ők majd 2010. január 29-én vehetik át ünnepélyes keretek között az oklevelüket. A nyelvvizsga bizonyítványokat a Tanulmányi és Információs Központban kell annak bemutatni, aki ezt eddig még nem tette meg, legkésőbb január 10-éig, hiszen csak az kaphatja meg. Tehát az oklevelit szabályzatunk értelmében, rendelet értelmében, aki középfokú C-típusú, illetve szaktól függen egyéb nyelvvizsgával rendelkezik. A hallgatóink, végzős hallgatóink november 21-től jelentkezhetnek be a Neptun rendszerbe a vizsgáikra. Csak a végzős, januárban záróvizsgázó hallgatóknak lesz megnyitva a rendszer, hiszen december 1-től nekik már vizsgaidőszak lesz, egészen január 9-éig tart. A hallgatók kivihetik a leckekönyvüket, sőt kötelességük a vizsgára a leckekönyvvel együtt megjelenni. Változást tapasztalnak majd a leckekönyvükben. Ez az első vizsgaidőszak, amikor a Tanulmányi és Információs Központ a Neptunba felvett tanegységeket kinyomtatta és a leckekönyvbe ragasztotta a hallgatóknak, tehát most már nem a hallgatóknak kell beírni a felvett tárgyaikat a leckekönyvükbe. A keresztfélévben végzős hallgatók további információt kaphatnak az A épület 129-es szobájában, vagy a Tanulmányi és Információs Központ honlapján. Következzenek felsőoktatási híreink. Már csak egy hétig jelentkezhetnek azok a felvételizők, akik 2010. februárjától a felsőoktatásban szeretnék folytatni tanulmányaikat. Számukra 35 intézmény, több mint 92 kara kínál keresztféléves képzést. A tudnivalók megtalálhatók a felvi.hu-n, vagy a felsőoktatási felvételi tájékoztató 2010. februárban induló képzések című kiadványában. A keresztféléves eljárás nem csak az érettségivel rendelkező továbbtanulóknak kínál lehetőséget a felvételire, hanem az alapképzésben végzettek, vagy felsőfokú oklevéllel rendelkezők számára is. A hallgatókkal és a diákokkal is szorosabbra kívánja fűzni kapcsolatait a Nemzeti, az Egyetemi és a Diák Sportszövetség. A 74 sportági szövetséget összefogó Nemzeti Sportszövetség ennek érdekében stratégiai megállapodást kötött a Magyar Egyetemi és Főiskolai Szövetséggel, valamint a Magyar Diák Sportszövetséggel. Az Újra hívogat az Eszterházi programsorozattal kívánnak a szervezők a szülőknek segíteni abban, hogy mely iskolát válasszák tanköteles gyermeküknek. November 7-én szombaton 10 órától került megrendezésre a Hívogat az Eszterházi programsorozat első állomása, amelynek a Bartók téri épület adott otthont. A jelenlegi ovisokat, így szüleiket először a mostani elsősök köszöntötték, mégpedig az általuk előadott tánccal.
Utána hivatalosan Prisztás Imréné igazgatóhelyettes nyitotta meg a rendezvényt. Majd következett a gyerekek által legjobban várt rész, ugyanis megkezdődtek a különböző termekben a foglalkozások, ahol kukacot, sárkányt készíthettek a gyerkőcök. Ez alatt a szülők fórumon vettek részt Sándor József igazgató úr vezetésével. A hívogat az Eszterházi program tavaly indult először, a 2009-2010-es tanév beiskolázását segítette az általános iskolai részen. Így van a mai nap a 2010 és 11-es tanévre iskolában készülő gyerekeket, kis óvodásokat, szüleiket várta az iskola. A program sorozatnak az a célja, hogy a iskolába készülő leendő kisdiákok és a szülők minél teljesebb képet kapjanak arról, hogyha eszterházisok lesznek, akkor mi vár rájuk. A sorozat következő állomásának a Barkóczi úti épület ad otthont. November 10-én a Kepesgyörgy szakkollégium nyílt hete alkalmából Kácsor Zsolt író, újságíró volt a Sajtóműfajok a gyakorlatban című kurzus vendége. A Népszabadság debreceni tudósítója Miért ne legyünk újságírók címmel tartott előadást a B épület kis előadójában. A napilapok szemszögéből közelítette meg a témát, majd szívesen válaszolt a résztvevőkben felmerülő kérdésekre. Kácsor Zsolt korábban a főiskolánk történelem szakos hallgatója volt. Hát nem most először tértem vissza, én dolgoztam itt másfél évig korábban, miután hallgató voltam, de nagyon szerettem ezt a főiskolát, nagyon jó volt ideállni, jó volt a közösség, voltak olyan tanárok, akiket nagyon szerettem, és jó őket újra látni. István Király blogja címmel jelent meg Kácsor Zsolt új könyve, melynek bemutatója Egerben csütörtökön volt. Ismét színvonalas koncertnek adott otthont a Líceum kápolnája. A szervezők így kívántak megemlékezni Haydn halálának 200. évfordulójáról. Az elmúlt évekhez hasonlóan a Magyar Tudomány Ünnepe rendezvénysorozat keretein belül számos zenei eseményt rendeznek a Líceum kápolnájában. A programsorozat első előadása november 10-én Haydn halálának 200. évfordulója alkalmából került megrendezésre. A zeneszerzőtől több darabot is hallhattak az érdeklődők, ezt színesítette a hangszerek változatossága és a Kovács Emese által énekelt ária. Mindemellett érdekes információkat tudhattak meg a zenész életéről és munkásságáról Molnár Szabolcs adjunktus előadásából. Nagyon szeretem a komoly zenét, és sajnos sok esetben nincs lehetőségem elmenni koncertekre sok tanulás miatt, ezért nagyon megörültem a lehetőségnek, hogy most eljöhetek, és Gábor tanárnőről már nagyon sok jót hallottam, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett a koncert, nagyon-nagyon élveztem. A koncertre rengetegen voltak kíváncsiak, de a hónap folyamán tartandó többi előadásra is várják az érdeklődőket. Az énekzene tanszék hallgatói és tanárai közös koncertet adtak november 11-én a Calvin Ház nagy termében. Színházi zenei esték 2009 ősz című hangversenysorozat harmadik koncertjén főiskolánk hallgatói is bemutatkozhattak. Felcsendültek többek között Chopin, Liszt, Beethoven, Schubert, Mozart és Ligeti művei. A darabok főként zongorán szólaltak meg, de néhányan megcsillogtatták ének, illetve trombita tudásukat is. A rendezvényt akár nemzetközinek is tekinthetjük, mivel egy spanyol Erasmusos diák is fellépett. A rendkívül jó hangulatú zenei est nagy sikerrel zárult. Újabb meccset játszott az LKF Hész Ese kosárlabda csapata, ezúttal hazai pályán a Szeged ellen. A bajnokság legutóbbi fordulójában az LKF Hész kosárlabda csapata a szegedi csapatot látta vendégül. A mérkőzésnek nagy volt a tétje, hiszen a Szeged, aki eddig egyetlen vereséget szenvedett el a Kecskeméttől, és a tabella negyedik helyén állt, egy győzelem esetén könnyedén helyet cserélhetett a második helyen álló LKF-fel. 55-72. Maga a játék jó iramban kezdődött, azonban míg az első félidőben alig néhány ponttal voltunk lemaradva, a második félidőben drasztikus fordulatot vett a meccs. Úgy kezelem, hihetetlen. A szabálytalanságokkal tarkított mérkőzésen, ahol a játékvezetés sem volt a legjobb, hamar több mint 10 pontos hátrányba kerültünk, amelyet a meccs végéig nem sikerült ledolgoznunk. És bár az első félidőben jól alakult az iram, és a pontállás is egész jó volt, végül a csapat 60-79-re kapott ki, ezzel elszenvedve első bajnoki vereségét, és visszacsúszott a tabellán a negyedik helyre.
Az LKF-hész a következő lehetőséget szombaton kapja, amikor az Újbuda ellen játszik. Viszontlátásra! Kedves nézőink, Önök a Líceum Televízió hírműsorát, a Hírláncot látták. Viszontlátásra!